Október 7-e és 13-a között rendezik meg az országos könyvtári napokat. Most Prinyi Tündét, a Városi Könyvtár megbízott igazgatóját hallhatják, aki a tiszafüredi rendezvényekről adott tájékoztatást. Köszöntöm kedves olvasóinkat, ezúton a Városi Könyvtárból szeretnék néhány programot ajánlani az önök figyelmébe. Ebben az évben is bekapcsolódunk az Országos Könyvtári Napok programsorozataiba, melyet már több éven keresztül sikeresen tartanak az ország könyvtárai, és így a Városi Könyvtár is. Ez alkalommal az Országos Könyvtári Napok 2013. október 7 és 13-a között lesz, különböző színes és változatos programokkal. Mindegyik ilyen könyvtári héten, könyvtári napokon egy-egy téma köré csoportosulnak a rendezvények, a programok. Itt most az emberi kapcsolatok kerül a nagyító alá, hiszen nagyon fontos városon, lakóhelyen belül és kívül is az értékes emberi kapcsolat, hogy hogyan tudjuk ápolni a kapcsolatainkat. Ez nagyon fontos a lelki egyensúly megőrzése szempontjából is. Ezt fogjuk körbejárni a hét különböző napjain, tehát a család, a barátság, az egymásra figyelés, egymás segítése, a befogadás, elfogadás, a tolerancia szemszögéből nézve. És még kitekintünk határainkon túl is, hiszen az országos programsorozatban javasolják, hogy ne csak a helyi téma legyen, hanem hét határon innen és túl, például a testvérvárosi kapcsolatokkal, milyen emberi kapcsolatokat tudunk ápolni. És akkor részletezném a tiszafüredi Városi Könyvtárnak a programjait. Október 7, péntek, Tiszafüred testvérvárosai címmel kiállítást láthatnak az érdeklődők. A kiállítás október 7-től egy hónapon keresztül november 7-ig látható. Október 8-a kedd, Bukta Henrietta pszichológus tart előadást felnőtteknek 16 óra 30 perckor. Olyan a téma, azt hiszem, a mindannyiunkat érinthet, és nagyon fontos, gyermekek krízis helyzetben. Tehát a családon belüli problémákat hogyan éli meg a gyerek, hogyan tud ebben egy szülő vagy egy felnőtt segíteni, és mikor javasolja az előadónk, hogy mikor érdemes a pszichológushoz vagy szakemberhez fordulni. Tehát ez az előadás kedden lesz 16 óra 30-kor, felnőtteknek szól, a gyerekekről. Október 9-én, szerdán, nem a Városi Könyvtárban lesz, hanem a Platán gondozási központban fogok tartani, beszélgetni az olvasmányok segítségével, ott lakókkal az elfogadásról, a toleranciáról. Ez még egyszer október 9, szerda 14 órai kezdettel. Várjuk szeretettel nem csak a bentlakókat, hanem az érdeklődő embereket, idősebb embereket is. Október 10-én, csütörtökön, 17 órakor ismerjük meg világunkat, az utazási klubunk fog ismét jelentkezni. Ennek a programsorozatnak a keretében úgy építettük be, hogy Tiszafüred testvérvárosi kapcsolatai, előadók Pintér Erika polgármester és Kerekes Éva lesz. Miután utazási klub és ugye az országos könyvtári napok témájába illesztjük a testvéri kapcsolat, tehát a testvérvárosi kapcsolatokat, itt fontos, hogy nem a hivatalos, a protokoll részéről fognak önök előadást hallgatni, hanem az utazási klub kedvelői, akik már ismerik ezt az előadássorozatot, és akik még nem, azokat is szeretettel várjuk. Tehát az egyes városok, országok lakóinak a kultúrájával, a szokásaival fognak megismerkedni. Tehát egy picit más szemszögből ismerheti meg Füred lakossága a testvérvárosi kapcsolatainkat. Az emberi oldalról tulajdonképpen.
Október 11. péntek 13 órai kezdettel pedig a gyerekeket várjuk nagy-nagy szeretettel, és nem csak a gyerekeket, hanem szerintem a pedagógusokat és a szülőket is, akik ráérnek, hiszen találkozni fogunk a híres rumini írójával, Berg Judittal, aki volt már néhány éve a könyvtárunkban, és nagyon kedvelt, szeretik a gyerekek kikölcsönözni a könyveit. Hát őt látjuk vendégül pénteken 13 órai kezdettel. Szombaton a szokásos mazsola játszóházba hívjuk a családokat. Valóban az egész családot hívjuk, hiszen az óvodásoktól kezdve a szülőkön, a testvéreken át, egészen a nagyszülők is részt szoktak itt venni. Ez alkalommal ingyenes ez a rendezvényünk. És ezen a héten, kapcsolódva az országos könyvtári napokhoz, könyves vasárnapot is tartunk, ez azt jelenti, hogy rendkívüli nyitvatartásban fogadjuk kedves olvasóinkat, és 9-től 13 óráig vagyunk nyitva a könyves vasárnap, de itt is tartunk most programot is, itt a gyerekeket fogjuk megszólítani, a Momo klubosoknak, de akiket érdekelő másokat is szeretettel várunk, itt viszont aktív részvételre számítunk. A Momo klub az egy gyerekkönyvtári alkotóműhely, amelyet én tavaly indítottam útjára. Olvasmányi élményeket dolgozunk fel együtt a gyerekekkel, hol rajzosan, hol játékosan, dramatikusan. És ez alkalommal meghívott vendégünk Hoffmanné Toldi Ildikó, drámapedagógus, akinek a segítségével fognak a gyerekek egészen elmerülni az olvasmányaikba. Október 13. vasárnap 9-től 12 órai kezdettel lesz az a Momo klub. De vasárnap nyitva vagyunk egészen 1 óráig, és itt mondanám el, hogy szombaton és vasárnap ingyenes beiratkozási lehetőséget kínálunk fel az új olvasóinknak, vagy a régieknek is, akiknek már lejárt az olvasójegye, tehát szombat és vasárnap van ilyen lehetőség. Vasárnap ingyenes internetezési lehetőség is van, tehát nem csak program van a gyerekeknek, hanem a felnőtt és egyéb olvasóinkat is várjuk, például internetezési, illetve kölcsönzési lehetőséggel. Még egy szintén országos program, amiben bekapcsolódtunk, és amit fontosnak érzünk, megbocsátás hete is van egész héten, október 7-től 13-áig, hétfőtől egészen vasárnapig. A késedelmi díjakat elengedjük azoknak az olvasóknak, akik egyszerűen elfelejtették határidőre visszahozni a könyveket. Akkor ezen a héten mi megbocsájtóak leszünk, és vissza lehet hozni a könyveket késedelmi díj nélkül. Még egyszer, minden olvasót, felnőttet és gyermeket nagy-nagy szeretettel várunk a Városi Könyvtár rendezvényeire, az Országos Könyvtári Napokra, október 7 és 13 között.